Sziasztok! A mai videónkban újra a sarokcsiszolókról ejtünk egy pár szót. Ezt a hidegburkolók már gondolom, hogy nagyon ismerik, és sokszor úgy gondolják, hogy túl van beszélve, meg elemezve. Megmutatnánk most újdonságokat a sarokcsiszolókkal kapcsolatban, ami a Bosch fejlesztésében van jelen pillanatban. A hagyományos úgynevezett M14-es sarokcsiszolókat mindenki ismeri. Az M14 onnan a megnevezés, hogy 14 mm-es átmérőjű lukra tevődik föl a tárcsa, hagyományosan van fölszorítva, és ez ugye jár egy kulcs is, amit mindig fő kell erősíteni. Különben előfordulhat az, hogy a nagy fordulatszámnál, amikor leállítsuk a flexet, a korongot még ledobhatja. Az, hogy a fordulatszám csökkentős, ez már nem újdonság sokak részére. Ugye a csiszolásnál alacsonyabb, a vágásnál magasabb fordulaton üzemeltessük, úgyhogy erről nem túl sokat kell beszéljünk. Az újabb fejlesztés az, ami érdekes. Van egy úgynevezett X-lokkos felfogatás erre a sarokcsiszolóra, ami a korongoknak a gyors cseréjét teszi lehetővé, meg az, hogy semmilyen módon nem tud a korong leesni, vagy a fordulatszámtól a korongot nem tudja ledobni. A mi szakmánkban ugye sokszor olyan pozíciókba kell vágni a sarokcsiszolóval, hogy a védő az sokszor akadályoz. Ugye ezt lehet forgatni és beállítani, kinek milyen pozícióban van szüksége rá. Viszont van, aki leveszi ezt és úgy használja. Most azért lesz jobban látható így a felfogatás is, jobban érvényesül az, amiről beszélni akarok. Ehhez a felfogatásán látszik a korongnak, hogy van egy ilyen mintázat, ami fordítva nem is tudunk fölrakni. Ugyanis a korongoknak nem mindegy az, hogy a forgásirány hogy van gyártva, a szemcsék a gyémántban, vagy a rostok hogy vannak, és attól vág jobban a korong, ha helyesen van fölhelyezve a sarokcsiszolóra. Ez például egyik pozícióban így föl se lehet tenni, akármit csinálunk, a mintázata nem engedi meg, hogy föl helyezzük rá, csak helyes irányba tudjuk fölrakni, és egy mozdulattal fönt van a korong. Hogyha más típusú anyagot vágunk és le kell venni, a sarokcsiszolót egy mozdulattal le lehet venni. Itt van egy nyitó gomb, és ennek a nyitásával szinte ledobja magáról a korongot egy mozdulattal meg föl. Úgyhogy ez egy nagyon hasznos dolog. A vágótárcsákról tudni kell, hogy ugye minden anyagra külön fejlesztés van, mázas kerámiára külön, gressnapra külön, gránitra, de vannak olyan korongok is, ami univerzálisak, úgymond több mindent vág, több típusú anyagot. Most megmutatom, hogy ez egy kerámia tárcsa, ami mázas kerámiát vág, hogy hogyan működik. A mázas kerámia az általában jobban porzik, ezért nem hátrány, ha megtanulunk fordítva vágva a flexel, mert akkor a nyelét is két pozícióban lehet helyezni, akkor nem magunkra dobatjuk a port, hanem magunktól elfele megy a por. Hogyha egy picit csipkés vagy rücskös lesz a máz, akkor vannak csiszolótárcsák, amivel ezt meg tudjuk fózolni. Természetesen alacsonyabb fordulaton.
és így egy szép folzolt éllet kapunk. Megmutatom nektek, hogy a X-lokkos felfogatásban, amiről beszéltem a korongcserénél, van például egy ilyen korong, Carbid Multi korong, ami több típusú anyagot vág. Tegyük fel, hogyha vizet szerelünk, vagy tudom is, ilyen kisebb vízszerelési módosítást kell csinálni. Egy műanyag PVC csövet kell levágni, ez a korong kényelmesen vágja a PVC csövet. A műanyagra kifejezetten jó, de ha zsalúznánk, és egy deszkát el kell vágni, ugye vannak azok a korongok, ami rendesen fűrészfogas korong, mint a körfűrészbe, az nagyon veszélyes sarokcsiszolóra olyat rakni, de ez például a deszkát is vágja. Ez egy közel 3 centis deszka volt, kényelmesen elvágja. Ha például egy kisebb zsaluzást vagy valami olyasmi munkát csinálunk fával, akkor nagyon hasznos ez a típusú korong. Ez létezik, ez a X-lokkos felfogatás akkumulátoros sarokcsiszolóval is, és az még előnyösebb olyan szempontból, hogy a hálózatot nem kell mindig oda vezetni, ahol éppen dolgozunk. Sokszor akadály a kábel, hogy hová ér el, hová nem ér el, magunkat tudjuk vinni az akkumulátoros gépet, és akkor ezt tegyük fel, hogyha egy állványon dolgozunk, vagy homlokzaton, akár hová kényelmesen oda vihető. A X-lokkosban létezik lukfúró is. Tudunk egy mozdulattal fölrakni, ha előtte vágtunk, most lukat kell fúrjunk, akkor egy gyors mozdulattal ki tudjuk cserélni. Természetesen a lukfúrásnál a fordulatszámot le kell csökkenteni, és akkor már is fúrjuk a lukat. Ha újra nincs szükségünk erre, már is egy mozdulattal levesszük a sarokcsíszolót. Az X-lokkos flex korongoknak, ezeknek a kiegészítőknek még az az előnyük, hogy ez fölrakható a normál M14-es sarokcsíszolóra is. Ha ilyen korongunk van, akkor ez úgy van kialakítva, hogy simán fölrakható. Ugye a régi hagyományos felszorítóval is. Úgyhogy ez több funkciós. Ez az előnye neki. Mi burkolók még szeretnénk, ha fejlesztésekben mondjuk megtörténne. Nagyon sokat használunk ilyen csiszolókat a gérvágásoknál, csiszolásoknál, és X-lokkos felfogatásban ez még nincsen kifejlesztve, viszont vannak már régről ilyen flansnis korongok, ez egy használt régi korong, egy ilyen köztes adapterrel, hogyha kifejlesztenék azt, hogy ezeket a csiszolókat is föl lehessen tenni mondjuk egy köztes adapterre, ami X-lokkos, akkor még jobban bővülne a kiegészítőknek a sora, amit lehet használni ezekre a típusú gépekre. Még egyszer hangsúlyoznám,
az előnyét annak a felfogatásnak. Sokszor ugye, hogyha biztosak akarunk lenni, hogy nem esik le a korong, jól rászorítsuk a kulccsal a korongot, de az is előfordul, hogy ugye mikor új egy tárcsa, akkor szélesebb a gyémánt rajta, és a horony, amit vág, az egy picit szélesebb, és biztosítsa azt, hogy a korong nem tud megszorolni. Viszont mikor félvásott már a korong, vagy egy picit használt, előfordul az, hogy megvékonyodik a gyémánt a hegyén, és keskenyebb hornyot vág. Előfordul az, hogy egy picit megszorul a korong annak függvényében, hogy milyen anyagot vágunk, és olyankor a forgásirány ráhúzza még jobban a korongot, és szabad kézzel biztos, hogy nem tudjuk leoldani olyankor a korongot. Hiába nyomjuk meg itt a kontra gombot, hogy beakadjon, kézzel már nem bírjuk letekerni bármennyit, hogy ha nagyon megfeszítsük, a korong meghajolhat, megvetemedhet, onnantól kezdve már ver, és nem vág szépen szabályosan, főleg ha 125-ös vagy nagyobb tárcsa. Ez, hogy ki legyen küszöbölve, ez ne forduljon elő, ez a megoldás, hogy ez biztos, hogy nem dobja le a korongot, mert ahogy nézzük, itt egy mozdulattal rászorul, és bármi történik, ebbe a pozícióban marad, és egy mozdulattal le is esik, ahogy kinyitjuk. Úgyhogy ennek nagyon jó ez a felfogatása, ez előnyös, ez tetszik.